abból úgy készül, hogy nem préseljük, nem pappantjuk meg a szőlőmagokat. Csupán a színlét, a szőlő gyümölcsből kinyert levet használjuk, ettől olyan csúcs, szuper minőségű ez a bor. Az ízek, aromák töményen benne vannak, nem használunk semmilyen természetellenes anyagot, nem gyorsítjuk a folyamatot, semmilyen tartósítószer nincs benne. Ízben nagyon gazdag ez a bor. Olyan rég, ha jól emlékszel még, játszottam egy gitáron. Köszöntelek a Sztárbarangoló műsorában, immár másodszor egyébként, mert egyszer ezt már megtettük, és azt hiszem, hogy a zenészvilágból elég régóta ismerjük már egymást. Nekem volt szerencsém a Pajtás újságnál újságírni, és az volt a feladatom, hogy a Táncdal Fesztiválról írjak. Azokkal kellett riportot készítenem, akiket úgy gondoltam, hogy nyernek. A riport elkészült. Te hogy emlékszel arra az időre? Nyilvánvaló, ez egy nagyon izgalmas időszak volt a számomra, mert abban az időben váltottam én a zenészségből szólistává, és úgy gondoltam, hogy valamiben meg kell jelenjek, és az olyanos az ének az egy robbanó siker volt. Több lett, mint amire számítottam egyáltalán. Nagyon sok mindent köszönhetek ennek a dalnak és a környezetnek is egyáltalán, mert megszületett valami, ami az én önálló pályámat elindította, és onnantól kezdve, hát azt mondjuk töretlen lendülettel gyalogolok azon az úton, ami egy előadónak mennie kell. Úgyhogy ez egy nagyon szép időszak volt. Szóljon hangosan az ének, örülj velem kérlek úgy, ahogyan én. Szóljon hangosan az ének, ameddig csak élek, énekelek én. Egy amatőr zenekarban, a Rangersben kezdtem, utána jött a Corvina, ami egy professzionálisabb közeg volt, és maga a mozgásterünk is sokkal szakmaibb és sokkal egzisztenciális szempontból is fontos tényezővé vált. Akkor mi nagyon szép sikereket ért el, 4 nagylemezt gyártottunk, fesztiválokon szerepeltünk, külföldi turnékon, tehát ott voltunk gyakorlatilag a mindennapi zenei életben. És aztán éppen az lezárult.
látom a pályafutásodat, az egy nagyon szép egyenes ív, tehát nem látok benne ilyen gödröket, nem látok... De jó neked. Voltak? De volt, persze, hogy volt. Minden előadnak a pályán vannak kiamagasztó szép időszakok, az én életemben is így volt ez. És vannak olyan helyzetek, amikor le kell ülni, és át kell gondolni, hogy mi a következő lépés, mit lehet tenni azért, hogy a pályán maradj, hogy következő lemezeket készíts. Bizonyos értelemben nagyon nagy bukások, tehát nem voltak, de ez a színuszgörbe, ez az én életemben is mindig ott volt. Bújj hozzám, vigyázz rám, míg élek én. Csodálatos kis helyre jöttünk, mert ez az Ócsa egy ékszerdoboz. Körbejártuk a falunak a legszebb helyeit. Szóval minden pozitív, ami körülöttem van. Tehát ez egy jó környezet, ahol minden ott van. Úgyhogy jól érzem magam itt Ócsán kifejezetten. Végre rátaláltam, ígérem, őrzöm majd az álmod. Nagyon-nagyon sok felől azt hallottam, hogy nincs még egy olyan színpadi ember, aki annyira kommunikatív a közönséggel, mint te. Nem csak elénekled a dalokat, hanem a közönséggel többet kommunikálsz, mint egy ilyen... Magyarán sokat dumálok. Igen. De ennek megvan a maga oka is. Hát egyrészt én úgy érzem, hogy valamilyen vonatkozásban feltétlenül kell, hogy adjak valamit magamból a közönségnek. Ez egy olyan alkalom, amikor nem csak énekel az ember, kicsit kiadja magából azt, ami a gondolatai, a műfaja, az énekléssel, a dalokkal való kapcsolata, és ezek nyilvánosak, amíg átvezetik egy ilyen fellépésnek az évét, mert beszélnek azokról a pályatársakról, és akinek a dalait a repertoárban tartom, és fontos, hogy énekeljem őket. Meg vannak személyes élményeim is, amit én megosztok a közönséggel. Elkezdtél egy olyan üzleti életben is tevékenykedni, aminek elég sok nyoma van. Az, hogy valaki zenél, vagy énekel, az egy tök jó dolog, természetesen. De én átestem már ezzel a bizonyos színuszgörbe hasonlatokra, hogy utaljak, amikor mélyponton volt az életem, amikor a pályámon olyan törés állt be, ami elgondolkozással készíti az embert, hogy hogyan tovább, mit kell jobban csinálni, vagy mit kell azért tennem, hogy haladjon valami tovább az úttal. És természetesen ez egy nagyon, nagyon nehéz pálya, tehát van ennél nehezebb is természetesen. Szóval még mindig jól érzem magam így, mert van egy szabadság körülöttem, és ennek az a fajta lapkiadói tevékenység adta meg az egyik alapját, amit mi mai napig is folytatok, és most szakmai oldaltudásban, de egyértelműen a zenés magazin az, amit ide tudok magam mellé húzni egészen szorosan. Mert az, ami úgy érzem, hogy adott valamit a hazai zenész társadalomnak is, egyfajta olyan fórumot, megjelenési lehetőséget, aminek nyugaton számos példája van, de az az lényegesen, hogy szükség van arra, hogy a magyar zenei műfaj, tehát most a zenészek elsősorban, akik számára fontos egyfajta ilyen megjelenés és küldési lehetőség. És ennek én örülök, és erre büszke is vagyok, mert ez a mai napig is él, és nyomtatásban is megjelent, tehát ezek mind nagyon, nagyon fontos kis szösszenetek, vagy mozdulatok az életemmel, amiben úgy érzem, hogy hasznossá tettem magam. Én úgy gondolom, hogy ha valaki kap egy életműdíjat, akkor azt mondják, hogy na vége, én azt érzem, hogy nálad nincs vége. Amikor átvettem a díjat, akkor pontosan ezt mondtam, hogy igen, az életműdíj az egy olyan fajta pont az ember életében, amikor már minden megmond, most már nincs tovább. De pontosan úgy gondolom, hogy semminek nincs vége, és hál' fizikailag jól érzem magam. És terveim vannak, és ez egy fontos dolog, és most már ebben a pillanatokban is már egy új lemezre készülök, aminek majd egy slágerlemez természetesen. Sokan vetették fel, hogy új dalokat írni, átalakítani, nem megvalósítani. Azt mondom, hogy erre már igazából
nem, már benne vagyok abban a korban, nincs annyi időm, hogy egy új dalt befuttassak. De olyan dalokat keresek a repertoárba és a lemezekre is, amik egyértelműen a közönség kedvencei. Nyilvánvalóan a saját dalaim közül is ezen a lemezen megjelenik jó néhány dal, ami igazán sláger volt annak idején, és talán még mindig az, és ez is teszem ismét lemezre őket. De mondjuk a lemez címéről kell beszéljek egy pár mondatot, hogy a lemeznek a Nézd az élet jó oldalát, egy színet adtam, és ez egyfajta üzenet. Nem csak a korosztályomnak, hanem mindenkinek, hogy az élet nem egy habostortál, ez a közhely. Sok minden van benne, de az én életfilozófiám az, hogy az életnek a jó oldalát kell megtalálni és nézni, ahhoz, hogy az ember előre tudjon menni, és nyilvánvaló azokat az akadályokat, amik nehézségként megjelennek a mi életünkben, azokat szépen le kell söpörni az asztalon. És a megoldás nyilván majd az élet meghozza, de mindig előre kell nézni, és vannak örömök az életben, amiket családi örömök, a családok, akik olyan sok szeretetet adnak nekem, és kapok tőlük annyi mindent, jót és csodát, meg a közönségtől. És én azt fogom javasolni mindenkinek, hogy gyűjtse ezeket az élményeket maga köré, mert ez az élet jó oldala. Ugyanez egy nagyon érdekes párhuzam, mert maga a dal, az Always Look on the Bright Side of Life című Monty Python, Eric Idle által írt dalból született, de én nagyon belekapaszkodok ebben, mert úgy gondolom, hogy igazat mondok, és ezt csak javaslom, hogy mindenki fogadja meg a jó tanácsomat. Hát én meg ehhez kívánok neked egészséget hosszú időn keresztül, és jó sok erőt. Nagyon szépen köszönöm, és örülök, hogy itt lehettem. Nézd az élet jó oldalát, és legyetek boldogok!